Na milyen? Király. De érdekes, hogy nem folyamatosan húz, hanem... Mikor tekersz? Nem. Akkor is volt, hogy tekertem, és nem húzott, hanem csak... Hát addig húz, ameddig beálltod a sebességet. Ja. Tehát ha 4-esen van, akkor az 22-ig húz, 5-ösen 25-ig. És 25 után nem? Nem. Ja, akkor már gyorsabban mentem. Túlhúztad, igen. Aha. Ja, akkor ezzel nagyon izéknek való. Nagyon kényelmeseknek. Igen. Hát, vagy ha másképpen gondolod, 25 azért átlagban az nem kevés. Nem, hát úgy nem. Tehát átlagban 25, és ezt Mert tudod... főleg, hogyha mondjuk fölfelé mész egy kicsit. De ezt tudod átlagban 25-öt. Aha. Kinek ajánlod? Kinek ajánlom? Csajoknak nagyon jó. Meg kevésbé sportos, kényelmesebb fiúknak.